Az előző metodsuli epizód után csak úgy záporoztak a levelek a postaládámba, hiszen nagyon sokan érdeklődnek az új botok iránt, viszont találtam olyan leveleket, amelynek írói aggodalmukat fejezték ki afelé, hogy ezekkel a horgászbotokkal kapitális halakat nem lehet megfogni, és kizárólag a versenyszerűen horgászók tudnak majd vele eredményesen pecázni. Na most annak érdekében, hogy ezeket az előítéleteket eloszlassam, eljöttem ide a Gyermei Horgásztóra, ahol egy ízig-vérig nyári, amuros és pontyos horgászat keretein belül szeretném úgy rendesen megnyúzni ezeket a pálcákat, mint egy demonstrálva, hogy mit is bírnak ezek. Persze, emellett szó lesz arról is, hogy hogyan érdemes ebben a kánikulai melegben az amurok és a pontyok horgászatának nekiállni, milyen etetési stratégiákat érdemes alkalmazni, és úgy általánosságban hogyan kell nekifogni a nyári pecáknak. Hát fogjunk amúrt. Na de hát hogyan is érdemes nekiállni az amúr horgászatának? Első feltétele annak, hogy jót tudjunk amurozni, hogy olyan horgászvízre menjünk, ahol sok amúr van. Hát ez az alapfeltétele ennek, ezért jöttünk most ide el, ugyanis Gyermely 3 dologról híres, az egyik a festői szépsége, a másik a kapitális pontja, és a harmadik a rendkívül szép amúrállománya. Azonban akárhova is menjünk amurozni az országon belül, vagy azon túl, egy biztos, ha amúrt szeretnénk fogni, akkor sokat kell etetni. Nem nagyon tudok olyan példát mondani, ahol ez ne így lenne. Úgyhogy az első lépés az ilyen pecák során, hogy összeállítjuk azt az úgymond etetésre szánt keveréket, amellyel elkezdjük csalogatni, és majd későbbiek folyamán ott tartani ezeket a torpedókat. Lássuk, mi is ez. A legtöbben az amúr horgászatot az erjesztett magvakkal történő etetéssel azonosítják, és részben igazuk is van, ugyanis mindenféleképpen erjesztett magvaknak kell lenni az alapnak az ilyen jellegű etetések során. Hát lehet ezt ugye otthon is készíteni, akinek van rá lehetősége, van kertje vagy ilyenek, az csinálhat ilyen erjesztett magkeveréket, nem túl bonyolult, bele kell tenni vödörbe kukoricát, nekem van most mellette kender is, kitenni, felönteni vízzel, kitenni, és akkor a természet többit elvégzi. Ez is egy megoldás, azonban hogyha kész állapotban szeretnénk megvásárolni ezeket a magvakat, arra is van lehetőség. Amit én most itt fogok használni, és nagyon kedvelek, ez a tejsavas kukorica repce. Egyrészt a kukorica az egy általános etetésre szánt mag, hogyha amurozásról van szó. A repce pedig azért jó, mert sok apró magból áll, vízközt is dolgozik, és az amúr részben vízközti hal, tehát nagyon szeretem, amikor sok lepotyogó szemcse van, és azokat lehet szedegetni. Ez és az én kis erjesztett keverékem fogja az alapot képezni, és ez kerül majd kiegészítésre amúr pellettel. Nem árulok zsákba macskát, hát ez egy lucerna pellet, mi más is lehetne, és azért szeretem ezt itt használni, Gyermelyen ezt a lucerna pelletet, de ha benéztek majd oda, ott a tó közepén van egy hordókból álló ilyen vastákolmány, amit tulajdonképpen azt a célt szolgálja, hogy az amurokat ott etetik, oda öntenek be lucernát, és akkor azt tudják az amurok szépen leszedegetni a víz tetejéről. Hát szinte biztos, hogy ezt az amúrpelletet is fogják szeretni. Kijöntve az acskóból, ezek az erjesztett magvak azonnal ontják magból ezt a kellemes erjesztett illatot, azonban ugye ezek a bezacskózott erjesztett magvak, ezek annak érdekében, hogy ne romoljanak meg a csomagolásban, kicsit be vannak sózva, ezzel van stabilizálva ugye az állapotuk, úgyhogy én ezt használat előtt leszoktam mosni, nem túl bonyolult, ráöntök egy kis vizet, így megkavargatom és leöntöm róla, tehát igazából egyetlen egy mozdulatsor az egész, de én inkább szeretem lemosni róla ezt a kis sós lét, mint sem beetetni a halaknak, bár elvileg nincsen rossz hatása, de ez ilyen berögződés nálam. És ugye ennek még az előnye az, hogy a lebegő erjesztett magvakat szépen le tudjuk szedni róla, mert az csak elviszi a halunkat. Hoppika, ez már az értékes cucc. Jó. Így, és akkor ehhez teszek hozzá a saját erjesztésből valamennyit. Hát ennek azért már van bukéja rendesen, ez már nem az a kellemes, mint a gyári cucc. Már inkább mondhatni, hogy büdös.
Így. Összekutyulom. És akkor ez így néz ki. Ugye amúrpellettel ki fogom egészíteni ezt, de azt ehhez hozzákeverni nem szabad. Illetve hozzákeverhetjük, de akkor folyamatosan nedvesen kell tartani. Mert ha most hozzákeverem, akkor az szépen kirántja a vizet innen ebből a keverékből, megdagad, majd kiszárad. És ugye, ahogyha kiszárad, akkor ahol a víz volt, oda levegő kerül, és pop-up lesz az összes lucerna pelletünk, ami nem baj, mert úgyis megeszi a hal, csak éppen nem a mi etetésünkön, hanem valahol máshol. Erre figyeljetek oda, mert ezzel azért rendesen el lehet rontani egy jó etetést. Hogyha nem partközeli horgászatról van szó, akkor nyilván kell egy olyan felszerelés és eszköz, amivel ezt a magkeveréket bejuttatjuk a vízbe. Ez jelen esetben etetőrakéta, vagyis hát spóm. Ennek a kivitelezése úgymond egyszerű feladat, mert csak be kell dobni egy nagy terhet a vízbe, viszont nagyon fontos az, hogy olyan felszerelést, zsinort, csorsot válasszunk, amely ezt lehetővé teszi. Én most ebben a helyzetben egy Extreme 500 Riverfeeder 395-ös EXH kajvó botot használok, mert ez erős, rugalmas, nem egy durunkbot, szépen lehet vele a spombot behelyezni oda, és oda letenni, ahova azt én akarom. Ennek a végszelléken nem túl bonyolult, van rajta egy 22-es vagy 25-ös főzsinór, van rajta egy 20-as vonott dobóelőke, egy nagyon erős kapocs, és végül közepes méretű spom. A távolság, amit meg fogok horgászni, az nagyjából az etető, tehát az amúretetőnek a vonala. Hát most plusz-minusz 10 méter nem fogom tudni belőni pontosan. A távolságmérőim segítségével kimérek egy olyan 6x70 méter. Azt fogom megetetni, aztán meglátjuk, hogy jó lesz-e a táv, vagy nem. Ez egy óra alatt kiderül.
Az látszódik, hogy a pontyok reagáltak gyorsabban az etetésre, ugyanis két gyönyörű szép kőpont is már meg lett merítve. Azonban arról nem szabad elfeledkezni, hogy ez a meleg víz, tehát itt azért komoly hőségrekordok dőltek meg, rendkívül meleg a víz. Most már a pontyok is táplálkoznak olyan intenzíven, mint az amurok, így aztán nem zárhatók ki a játékból. Ha a ponty van itt a közelbe, és ők reagálnak gyorsabban, és odállnak az etetésre, akkor nekik is enni kell adni, hogy ott maradjanak, úgyhogy mindenféleképpen rá kell etetni. Egyszerre nem érdemes egyébként sokat, mert akármennyit is dobunk be, ha egy vödörrel dobunk be egyszerre, azt is 10-15 perc alatt felkajálják, meg a felét is 10-15 perc alatt kajálják fel, meg a háromszorét is 10-15 perc alatt, úgyhogy mindenképpen a folyamatosság elvét kell követni. Ment be alapnak, mit tudom én, egy 10 szpomb, most fogok rádobni egy olyan 5-6-ot, 7-et, majd újabb halak után újabb ráetetés következik. Ha ponty jön, ha amúr jön, ezt nem tudom én irányítani, majd kiderül. Rátetés követően már volt egy jó kapás, az nem akadt meg. Most ez egy ilyen rángatós kapás volt, úgyhogy talán van szansz rá, hogy amúr lesz. Mint a rázna a fejét, de nem szeretem elkiabálni, mert aztán meg a végén kijön egy ilyen 2 kilós ponty. De egy biztos, hogy nagyon látványos, ahogy ez a rugalmas bot beleáll a halba. A pontyoknál már látható volt, hogy hiába fejtenek ki ellenállást, komoly ellenállást azért ebbe a meleg vízbe a halak. Egész egyszerűen felőli az erejét ez a bot. Régebben, tavaly jártam ide sokat ilyen vendéghorgászatokra, és akkor is elsősorban hasonló karakterisztikájú lágybotokat használtunk itt amúrhorgászathoz, meg hát pontyhorgászathoz. Pontosan azért, mert hiába tettünk föl úgymond nagy horgot és erősebb botot, sem a fárasztás nem volt gyorsabb, és ráadásul a fárasztás élménye is oda lett, és ember nem segítette tulajdonképpen a horgászatot egy erős durumbot. Nézzük, mit fogtam. Természetesen itt keresztbe ment mindenen. És ugye ez a látság, ez a rugalmasság, ez kifejezetten jól jön akkor, amikor ezek a nagytestű halak elkezdik rázni a fejüket, mert kidolgozzák ahogy a botok kidolgozzák ezt a hihetetlen gyors mozgást. Míg egy durumbotnál az történik, hogy ilyenkor felhúzom a víz tetejére, megrázza a fejét az amúr, a bot nem tud tolerálni, mert kőkemény, az orsóféke nincs kinyitva, és akkor ilyenkor jön, hogy elharapja az előkét az amúr. Nem harapja el, eltépi. Na, természetesen rosszul fordult, ahogy be tudjam húzni. Ami egyébként még a lágybotok mellett szól ebben a helyzetben, az az, hogy ezen a tavon lehet fonott dobóelőkét használni, és érdemes is. És a fárasztás utolsó fázisában ilyenkor már ugye a zsinór nem tud nyúlni, mert hát a fonott az nem szokott nyúlni. És ez a bot ilyenkor is tartalékot jelent, egy ilyen rugalmas peca. Úgyhogy ezek a Gold Method féderek, ezek fonott dobóelők és horgászatoknál aranyat érnek. Jó. Meglepődtem volna, még ő kiugrik. Gyermei horgásztó igazi kincsei ezek az amurok. Hihetetlen, de már gyerekkoromban is ekkorák voltak. Hát lehet, hogy nem ő, de voltak benne ilyen szép amurok. Nem volt olyan rég, 35 éve. Kell várni, míg visszanyeri az egyensúlyát, és elúszik. Jaj, közben viszi a másikat. Kiakasztott zsinórklipszes pecánál ez nem jó móka, mert nagyon könnyen oda tud lenni a Gold Method féder. Aztán lehet érte beúszni. Azért, ha etetünk, akkor gyorsan érkeznek a vendégek.
Az elmúlt napokban nagyon komoly hőség volt, ilyen 40-41 fok kikúszott fel a hőmérő higanyszála. Ezzel szemben most jött észak egy front és lehűlt 33 fokra, úgyhogy elég jelentős lehűlés volt. Annyiban számíthat ez, hogy ez az éjszakai szél azért megmozgatta a vizet, és nyilván egy kis oxigénnel feltöltötte azt. Úgyhogy valószínűleg ezért is eszik ennyire most a hal, mert felfrissült a víz. Most is fúj a szél, lengedezik. Most hétvégén volt szerencsém Keszthelyen a Balatonba mártózni. Nem volt, mint a termálvízbe mennék be, ott a bokáig érő vízbe. Hát azért most kellett ez a kis lehűlés. Úgy látom, hogy az amúr után most egy pont jött. Ez jó jele annak, hogy alután etetni kell, mert az amúr csak a gazdagon terített asztalra megy rá. De beetetek, és utána rátérünk arra, hogy milyen etetőanyag kerül a metodkosárba, melyik az a kaja, ami felhívja magára úgy a figyelmet egy ilyen nagy kiterjedésű etetésen, hogy alap megtalálják, és csalizásra is ki fogunk térni. Erre. Egy valamit nem lehet ilyenkor nyáron, tisztán befejezni a horgászatot. Az amurok, a pontyok, a sok etetés, ez a porállagú etetőanyag olyan szinten összemaszható, hogy otthon nem kimossák a ruháimat, egy ilyen pece után elégetik. Na gyere te, hagyj mutassalak, mert ilyen szép vagy. Mivel teljesavas kukoricával, illetve teljesavas magvakkal etetek, ezért célszerű teljesavas etetőanyagot is az etetőkosárba tölteni. Ez, ami nekem itt be van keverve, ez Fermentix teljesavas nagyamúr és Fermentix Method Mix teljesavas nagyamúr keveréke. Azért keverem ezt a kettőt, mert bár azonos ízesítésű és tulajdonképpen ugyanaz a kaja, csak más formában, mert a porállagú etetőanyagra, ha ráöntöm azt a teljesavas kis folyadékot, ami van ugye a Method Boxnak a dobozába, akkor egy jól tapadó keverék lesz, miközben a sima Fermentix, tehát ami előre be van nedvesítve, az biztos, hogy jól tapadó, de az meg túlságosan jól tapadó keverék, és metodkosárban nehezen dolgozik. A kettőt, ha elegyítem és összekeverem, valamint adok hozzá egy teljesavas mikromagmixet egy zacskóval, akkor olyan jó metodos kaja lesz, ami egyrészt könnyen formázható, tehát töltő formában nagyon könnyen beletehető és jól rádolgozható a kosárra, és ami még fontosabb, hogy nagyon lendületesen oldódik. Mert ugye itt a lendületes oldódás az jó, nem úgy, mint mondjuk metodos pontyhorgászatnál, amikor bedobom valahova, és akkor jó, ha egy 2-3 percig folyamatosan oldódik az a pellet gombóc, mert itt egy nagy kiterjedésű etetésre horgászok rá. Itt a halak eredendően ott tartózkodnak, keresik a táplálékot, és ha behullik közéjük ez a zöld gombóc, ez a teljesavas nagyamúros etetőanyag gombóc, tuti biztos, hogy rávetik magukat. Ez egyébként ilyen natur, fokhagymás, zöld fűszeres ízesítésű, rendkívül mód szeretik az amurok, és hát nyilván a pontyok is. Ami még van itt a tálcán, az a Four Seasons Method Pellet Mixből a nyári verzió. Hát csak biztonság kedvéért kevertem be, mert azért pontyos vízre elmenni, úgyhogy nincs pellet keverve, hát elég tájidegen, és inkább biztosra megyek, mint sem, hogy hal nélkül ússzam meg. Még nem dobtam be vele, lehet, hogy nem is fogok, mert most jól reagálnak erre a halak. Semmi baja nem lesz, megy a fagyasztóba, legközelebbi pecánál pedig bevetem. Na nézzük a csalikat. Az egyik, az egyszerű változat, az egy Tornado Wafter Embutlik ananász. Ez egy viszonylag, hát ilyen közepes méretű csali, nagyon szépen színez, nagyon attraktív, gyorsan dől belőle kifelé az aroma. Ezt csalitősként kínálom fel egy 8-as méretű Method Pro horog mellett, egy jó vastag húsú horog mellett. Igazából ezt azért dobom így be, meg azért csináltam ezt a cuccot, mert ezt elsősorban pontyoknak szánom,
mert az a tapasztalatom ezen a vízen, hogy a pontyok nem annyira eszik meg a durvább, nagyobb horgokat, és a nagyobb csalikat se, miközben az amurok, azok előszeretettel rányúlnak az ilyen nagyobb és nagyobb levegőképességű csalikra. Ez a Ronnie Rig Pop-Up közül a Tropical Fluid 12 mm-es változat. Ugye ennek a felkínálása már nem egyszerű, hiszen metodos horogelőkével, metodos horoggacsötőskével ezt nem lehet felkínálni, mert egész egyszerűen megemeli úgy, hogy még a kosár is a felszínen fog pattogni. Ezt le kell súlyozni, és erre jó ez a Hair Rigs, ami Soft Pop-Up névre hallgat. Ez egy előre megkötött horogelőke, szépen le van súlyozva egy ólommal, na de persze ezen is változtattam én, hiszen rövidebbre kötöttem, azt a kis gumiharangot eltávolítottam róla, annak érdekében, hogy még metodosabb legyen. Ami viszont rajta maradt az ólom, egész addig, míg az első halnál azt el nem vesztettem, úgyhogy tettem rá egy ilyen wolfram szálas kis nehezítőt, és most tökéletesen működik, és úgy van beállítva, hogy a csali az megemelkedik, méghozzá úgy, hogy a horgot is megemel, és az kicsi ólom, tehát és a kicsi nehezék tartja lent a fenéken. Az amurok ezt egyébként imádják, mert szeretnek fenék fölül szedegetni a könnyű pallatokat. Eddig bevált, mert fogtam pontyot is, amúrt is, úgyhogy azt gondolom, hogy a stratégia jól működik. Igazából a legsarkatosabb pontja ennek, hogy eltaláljam bele az etetést, amit úgy kell kialakítani ilyen helyeken, hogyha két bottal horgászunk, hogy nem egy pontot etetünk, mert akkor hát kicsi a valószínűsége, hogy mind a két cuccot a pontba beletesszük, hát nyilván ügyeskező horgászatnak ez megy. Én sávetetést csinálok, tehát egy ilyen 10-15 méteres sávot dobálok meg, és akkor oda biztos, hogy beletalálok. Számos beleúszás jelzi, hogy sok hal van az etetésen, viszont kapásra most kellett várni legalább egy 10-15 percet, mire fölvette. Most vagy sok benne a kaja, és ahhoz képest kevés a hal, vagy egész egyszerűen nem találta meg. De inkább legyen ott több hal, mint sem mozdulatlanok legyenek a spiccek. Így türelmesen ki kell várni, mire megtalálja a kosarunkat. Ha már ilyen jó hal küzd a horgon, akkor elmondanám, hogy mi a felszerelés, amit ma használok. Ugye azt már az elején említettem, hogy ugyanazokat a botokat szerettem volna itt jó megnyúzogatni nagyobb halakkal, mint az előző részben, amik Palotavároson nálam voltak. Úgyhogy a Gold Method Feeder szériából a 390-es heavy és a 380-as medium heavy-t pakoltam be. Azért ezeket, mert azért a dobástávolság, amit igényel ez a peca, az olyan 70-75 méter, és a rövidebb változatokon már nem éreztem ezt eléggé stabilnak. És ezekhez a botokhoz az optimális metodkosarat felraktam, ugyanúgy, mint az előző részben is. Ahogy mutattam, ott részletesen egyébként el van mondva, hogy melyikhez melyiket javasoljuk. Úgyhogy egy LS méretű metodkosár van rajta, amelyet megtöltve kényelmesen be tudom dobni erre a 70-75 méteres távolságra. És ami nagyon fontos, hogy tudom most stabilizálni a kosarat, ugyanis annak ellenére, hogy nagyon nagy szél fúj, mi itt nagyon szerencsések vagyunk, mert szélvédett helyen lehetünk, de hogyha itt a környező fákat, meg ott a szembelévő domboldalt megnézzük, akkor látható, hogy igen erős a légmozgás, csak pont szélárnyékban vagyunk, így nagyon könnyen meg lehet dobni, és a víz is viszonylag nyugodt itt ezen a részen. A tó másik felén már korán sem ennyire nyugodt. A kapás érzékelése ezekkel a botokkal, mint azt már előzőleg is mondtam, egyszerű, mert ha felakasztja magát, vagy hát megtörténik az önakasztás a metód végszellép miatt, akkor onnantól kezdve már visz mindent a hal, mint a pirosász. Ez amúrhorgászatnál annyiban más, hogy bár ott is önakasztás van, a hal nem ugrik meg vele, hanem ott helyben áll és rázza a fejét, és próbál szabadulni a horogtól, de az önakasztás ott is megtörténik. Viszont érdemes neki azért bevágáskor rendeset oda dörrenteni, hogy a kemény szájába azért megüljön a horog. Bár mondom, szerintem ez most egyébként egy pont lesz. Annak ellenére, hogy jó halak küzdenek a horgon, azért ezzel a bottal sem kell alárendelt szerepet játszani.
bele kell kapaszkodni, lehet húzni rendesen, mert van olyan rugalmas a bot, hogy azokon a pontokon, ahol elszakadhatna a zsinór, vagy kiszakadhatna a halszárból a horog, ott tud segíteni és tud tolerálni a pálca. Tehát nagyon minimalizálni lehet ezzel a bot használattal a halvesztéseket. Egyébként versenykörülmények közti nagyhalazásnál is. Ez az. Elég jó súlyban van az öreg. Igazi magas hátú, ilyen tükrös. Talán sokak számára már nem is annyira meglepő, de azért én még mindig, szinte minden filmben elmondom azt, hogy érdemes mindig nyitottnak lenni. És a modern horgászathoz, főleg a metódhorgászathoz, a sikeres horgászathoz hozzátartozik az, hogy átfedések vannak már különböző horgásztechnikák közt. Mert ha megnézzük ezt a horog előkét, hát legkevésbé a metódhorgászat jutna eszünkbe, de mondjuk a szpombos etetés sem feltétlenül egyeztethető össze egy finomszerelékes féder vagy finomszerelékes metódhorgászattal. Azonban, mint azt látjuk, az eredményesség alátámasztja azt, hogy szükség van ezeknek a kombinálására, és minél több helyről, több szegmensből tudunk összegyúrni egy eredményes technikát, az annál stabilabb és annál eredményesebb lesz. Úgyhogy ne idegenkedjünk attól, hogy mondjuk felrakjunk egy viszonylag finom botra egy ilyen 6-os, 8-as goldis horgot pop-up csalival, ami le van súlyozva, mert elképesztő eredményes lehet, ha jókor jó helyen alkalmazzuk. Hopp, a másikat közbe viszi, be se tudom dobni, mert már rajta van, de mi történt itt? Erre mondják a szakértők, hogy tolta az úszót, jött a part felé. Na, most már azért úgy belecsimpaszkodott rendesen, és már nem akar kifelé jönni. Szép amúr az, ami megtréfált, ott van a szája sarkában a tornádó csali. Egyébként egy kis horog van fenn, de nem baj. Megpróbálom gyorsan megmeríteni, aztán kapaszkodok. Ja. Észrevette, hogy mit szeretnék. Ugye ez inkább pontyokra van bevetve. El is dobtam kicsit az etetés mellé, nem direkt, véletlenül. Elképesztő nagyokat rúg. Na jó, hát ez megvan. Aha. Újabb gyönyörű gyermei torpedó. Birkózott vele már 5 percet, hogy meg tudjam mutatni, mert hát nem annyira fáradt el. Már azt gondoltuk néhány évvel ezelőtt, hogy a metódtechnika már a csúcsán van és nem lehet ennél népszerűbb, de még mindig azt látjuk, hogy folyamatosan fejlődik, és folyamatosan egyre többen választják ezt a fajta technikát ahhoz, hogy jókat horgásszanak. Többen vannak olyanok, akik úgymond a nehezebb pontyos cuccokat szerelik át, vagy cserélik le finomszerelékes metódtechnikára, éppen amiatt, hogy egyrészt több legyen az élmény, másrészt, hogy eredményesebbek legyenek, és náluk van gyakorta olyan téves elképzelés, hogy ezzel a módszerrel, ezzel lehet úgymond a halakat szelektálni, a halméretet szelektálni, mint mondjuk egy bordáskosaras módszernél, vagy mondjuk egy
PVA beges módszernél pedig nem. Tehát itt csak közben bevágok, mert volt egy kapás, ami nem akadt meg, de a másikon igen. Ez az így komoly. Még szerencsé, hogy az előző nem akadt meg, mert akkor ezt elvitte volna. Szóval náluk vannak olyan elképzelések, hogy ezzel a technikával is nekiállnak szelektív horgászatot folytatni. És ugye próbálják úgy összerakni a felszerelésüket, hogy az önmagában szelektív legyen. De ezzel a módszerrel, hogyha ennek a technikának az úgymond velejét vesszük, tehát az, hogy van egy gombóc benne, a csali benne a horog, akkor ezzel, ez ott úgy megállt ez a hal, ezzel szelektálni nagyon-nagyon nehéz, ugyanis bármilyen hal arra úszik, az potenciális célpontja ennek a módszernek, ráúszik a kosárra, táplálkozik belőle, jó esélyen megakad neki a horog. Nyilván lehet horogmérettel, vagy csali mérettel ezen finomítani, úgymond, tehát ki lehet zárni a 10 dekás alatt, hogyha mondjuk 5 kilósat szeretnénk fogni, de az már nehéz, hogy mondjuk ne 5 kilósat fogjunk, hanem 15 kilósat. Viszont, ami széles mozgásteret ad ennél a módszernél, az ennek a kivitelezése és a horgászati, valamint etetési stratégia megválasztása. Ugyanis nagyon jól látható az is, hogyha ezt a metodtechnikát, mint most ebben a helyzetben, kombinálom egy nagy etetéses módszerrel, szpombolással, és olyan csalogatóanyaggal, mint mondjuk a teljesvörös kukorica, akkor szinte kizárólag nagytestű hal van az etetésen. Nem azért, mert úgy állítottam össze a végszerelékemet, vagy az abban lévő etetőanyagot, hogy csak nagy halakat tudjak vele fogni, nem. Hanem azért, mert ott azon a területen csak nagy hal tartózkodik, mert ott etetem. Szóval nagyon érdekes ez, hogy lehet ezzel szelektíven horgászni, de csak úgy, hogyha maga a stratégia szelektív, nem pedig attól a horog mérettől vagy a csali mérettől várjuk a csodát. Ez nagyon fontos, és mint látjátok, a felszerelés sem feltétlenül nagy halas, hiszen ezek általános horgászatra és versenyszerű horgászatra is alkalmas horgászbotok, viszont lehet úgy összeállítani, hogy akár ilyen kapitális pontyokat és nagy amurokat is meg lehet a segítségével fogni. Mennyire alátámasztják például a ma tapasztalt dolgok is ezt, hogy horgásztechnikával lehet szelektálni, az az, hogy még délelőtt a rátetések zöme az ilyen 6-7 szpomb volt, és utána mindig jött hal. Most ebédkor rátettem szerintem vagy 15-öt. Visszaültem pecázni 15 perc múlva, és konkrétan minden dobás az úgy fejeződik be, hogy valami történik. Vagy kapás, vagy leakad, vagy befejezetlen kapáson beleúszik. Tehát a nagy mennyiségre egyből reagált a jó hal. Egy ilyen etetésen a metóddal pedig már csak aratni kell, mert nem tudja kikerülni a hal. Olyan problémával szembesültem most itt délután folyamán, hogy a 390-es boton több olyan kapás is volt, ami olyan amuros jellegű, tudjátok, amikor behúz, visszalazít, behúz, tehát olyan, amikor ott van a szájában a csal, és így rángatja, így rázza a fejét. Azonban bevágtam, és mindig luk lett. Tehát vagy 3 ilyen lett, és van egy sanda gyanúm, hogy ez azért történt, mert kicsi a kosaram, és nem történt meg az önakasztás. Úgyhogy most a 40 g-os kosarat megpatkolom egy 10 g-os felnisúlyjal, és kíváncsi vagyok, hogyha visszadobom, akkor lesz-e még ilyen jelenség, vagy megakad neki a horog. De erre én is kíváncsi vagyok, hogy mi fog történni. De ha van ilyen, hogy az önakasztás nem elég biztos, akkor az lehet azért, mert könnyű a kosár, ezen érdemes változtatni és rápróbálni. Patkolás követő dobás, az természetesen már halat ad. Tehát
egy biztos, hogy rontani nem rontott a helyzeten, de inkább javított, mert ez nagyon stabil kapás volt, egyből görbítette, bevágtam, megakadt. Szóval, hogyha ilyen problémával szembesültök, hogy van jó kapás, de nem akad meg, akkor az könnyen lehet, hogy a kosár nem megfelelő tömege miatt van. Különleges dolog ez az amúr horgászat, főleg azért, mert az évben csak pár hónap van, amikor horogba lehet őket csalni, és talán ettől annyira értékes és izgalmas ez a módszer. Fantasztikus dolog ilyenkor vízparton lenni, de igazán akkor élvezetes, hogyha eredmény is van. Úgy gondolom, hogy kapásom van. Jaj. Úgy gondolom, hogy minden tekintetben eredményes volt ez a mai horgászat, hiszen bebizonyításra került, bár nem kellett bizonygatni, de mégis egy jó visszaigazolás, hogy ezekkel a botokkal akár nagy testű halakra is lehet célzottan horgászni, hiszen bírják a gyűrődést, és sikerült egy olyan technikát, egy olyan módszert bemutatni, ez a szpombozás, ez a teljesavas etetőanyag, ami működik. Nem csak itt, hanem nagyon sok hasonló halállománnyal bíró helyen, tehát ahol van sok amúr és sok nagy testű hal, ott ezzel az összeállítással ilyenkor nyáron szerintem nem lehet mellélődni. Próbáljátok ki ti is ezt a technikát és ezt a módszert, fogjatok fel sok halat, és legyetek minél többet a vízparton, hiszen már javában a nyár felét elhagytuk. Ezzel a szép pontja búcsúzom egyrészt tőletek, másrészt pedig a Gyermely víztározótól mindig jó visszatérni.